15 verset szeretném felolvasni, és kérdezni, hogy fennállva hallgassátok meg az igét. Sámuel második könyve, első 15 versét olvasom. Igeolvasás után majd hadd kérjem meg Gábor testvéremet, hogy kérje áldást az ige hirdetésére és hallgatására. Köszönöm szépen. Sámuel második könyve 12. fejezetének első versétől. Az Úr elküldte Dávidhoz Nátánt. Az bement hozzá, és ezt mondta neki. Volt egy városban két ember, egy gazdag meg egy szegény. A gazdagnak igen sok juha és marhája volt. A szegénynek nem volt egyebe, csak egy báránykája, azt is pénzzel vette. Táplálgatta, és a gyermekével együtt nőtt fel nála. A falatjából evett, poharából ivott, és az ölében feküdt, mintha csak a leánya lett volna. Egyszer egy utas érkezett a gazdag emberhez, de ezt sajnálta maga juhai és marhái közül hozatni, hogy elkészítse a hozzáérkezett vándornak, ezért elvette a szegény ember bárányát, és azt készítette el annak, aki hozzáérkezett. Dávid nagy haragra gyulladt az ellen, az ember ellen, és ezt mondta Nátánnak. Az élő Úrra mondom, hogy halálfia az az ember, aki ezt tette. A bárányért 4-szer annyit kell fizetnie, mivel ezt tette, és mivel könyörtelen volt. Akkor ezt mondta Nátán Dávidnak. Te vagy az az ember. Ezt mondja az Úr Izrael Istene. Én kentelek fel Izrael királyává, és én mentettelek meg Saul kezéből. Neked adtam uradnak a házát, és a te öletbe adtam urad feleségeit. Neked adtam Izrael és Júda házát is, és ha ezt keveselted volna, még sok mindent adtam volna neked. Miért vetetted meg az Úr szavát? Miért tettél olyat, ami nem tetszik neki? A hettita Úriást fegyverrel vágattad le, hogy a feleségét feleségül vehesd, őt magát pedig meggyilkoltattad az ammóniak fegyverével. Ezért nem távozik el soha a fegyver a te házadtól, mivel megvetettél engem, és elvetted a hettita Úriás feleségét, hogy a te feleséged legyen. Ezt mondja az Úr, éppen a saját házadból fogok bajt hozni rád. Feleségeidet szemed láttára veszem el, és másnak adom, aki fényes nappal fog a feleségeiddel hálni. Mert te titokban cselekedtél, de én egész Izrael előtt, és napvilágnál cselekszem ezt. Akkor ezt mondta Dávid Nátánnak. Vétkeztem az Úr ellen. Nátán így felelt Dávidnak. Az Úr is elengedte vétkedet, nem halsz meg. Mivel azonban ezzel a tettel okot adtál az Úr ellenségeinek a gyalázkodásra, ezért meg kell halnia a fiadnak, aki született neked. Ezután hazament Nátán. Imádkozz. Hálát volt, Úr Jézus, azért, hogy jöhetünk Te hozzád, és szükségünk van arra, hogy Te taníts bennünket, és erősíts bennünket, és hogy kiáraznánk a Te kegyelmedet, a Te békességedet, és arra is szükségünk van, hogy Te adj nekünk el nyitott szívet, hogy tudjunk, akarjunk Te tőled tanulni, elfogadni a Te szavadat. Jézus nevében kérlek. Ámen. Ámen. Foglaljon helyet egy üdvözlet. Örültem annak, amikor megcsendült a telefonom otthon, és azt mondták, hogy Beke úr, önt választottuk erre a munkakörre. Kevésbé örültem akkor, amikor megállt az asszisztens nő az ajtóba, és azt mondta, hogy Beke úr, jöjjön, most az ön arcát fogjuk rendbe tenni, és azt a sok tájogot, gennyet, ami úgy előidéződött, amikor elestem kerékpárról, akkor azt szépen úgy eltávolították az arcomról, akinek volt hasonló dologban része, azt tudja, hogy nem igazán örömteli, és egyáltalán nem volt fájdalommentes ez a cselekedet. Tehát megvan a helye, és az ideje, amikor örülünk annak, hogy azt mondják, hogy te vagy ez az ember, és kevésbé örülünk, amikor máskor is azt mondják, hogy te vagy az az ember, akit mi most szeretnénk megszólítani
vagy valamit szeretnénk vele tenni. Nagyon jól ismert történet ez. Az Úr elküldi Dávidhoz Nátánt, és úrvacsorai alkalommal is vagyunk együtt. Jól tudhatjuk, hogy Isten mindent lát. A Zsidókhoz írt levélben ezt olvassuk a 4. fejezet 13. versben, hogy senki sem rejtőzhet el az Isten elől. Ő mindent tisztán és világosan lát. Minden nyitva van előtte, és ő az, akinek mind elszámolással tartozunk. Egyszerű fordítás így hozza vissza ezt az igét. Tehát Isten mindent lát. Pedig, hogyha a 11. fejezetnek a végét elolvassátok, ott azt olvassuk, hogy Dávid még bátorítja Joábot, hogy harcolj még erősebben a város ellen, amit most el akartok foglalni. Elküldi Betsábéhoz a szolgákat, és Betsábét beköltöztetik a hárembe, a palotába, és minden rendben megy, sőt, még fiút szül Betsábé Dávidnak. És van egy mondat a 11. fejezet végén, de ez Úrnak nem tetszett, amit Dávid elkövetett. És azt gondolom, hogy akkor már levonhatjuk a summáját az egész történetnek. És mégis milyen az Isten kegyelme, hogy nem hagyja, hogy csak úgy folyjon tovább minden a maga medrébe, és Dávid egye a saját fösztjét továbbra is, és alakítsa úgy az életét, ahogy akarja, hanem Isten ahhoz, hogy majd egy idő múlva azt mondhassa Dávidról, és visszakanyarodva is azt mondják, hogy Dávid a szívem szerint való férfiú, ahhoz Dávidot meg kellett tisztítani. Ahhoz Dávidnak fel kell ismernie a helyzetét. És Dávidnak helyre kell állnia. És Isten ebben munkálkodik. És Isten ekkor küldi hozzá Nátánt, aki kimondja neki mondani, hogy te vagy az az ember. Nátánról azt olvassuk, hogy nem sokat tudunk róla. Azt nyit olvasunk róla, hogy elküldte az Úr Nátán Dávidhoz. És mit csinál Nátán? Mondjátok bátran. Én is ezt tudom, hogy megy. Belül lehet, hogy remeg, de megy. És miért megy? Mert az égi ura küldi a földi urához. A legfőbb hatalmasság küldi a földi hatalmassághoz. Lehet, hogy belül remeg, de megy. És mivel tudja, hogy egy költővel áll szemben, hiszen Mennyi Zsoltárt írhatunk, zenész, költő, mondhatjuk úgy, hogy polihisztor Dávid, sokarcú személyiség, ezek szerint a hölgyek terén is, megérkezik Nátán, és egy példázatot mond neki. Volt egy városban 2 ember. Kaptam egy kis jegyzett füzetet, illetve egy kis füzetet, amiben ezt az ige szakaszt párosítják a különböző ökológiai veszélyhelyzetekkel. Majd el fogom hozni, és tekintsetek bele, olvasgassátok át ti is a reformáció hónapjával kapcsolatos. És megkérdezi az író, hogy észrevettük-e, hogy itt Nátán nem azt mondja, hogy volt egy falu. Mert a faluban mindenki tud mindent. A falu az a hely, ahol neki is van egy kecskéje, neki is van egy báránykája, és ott nem olyan feltűnő az, hogy vannak szegények, és nem olyan óriási a különbség ember és ember között. De egy város az más. Egy városban már el lehet tűnni. Egy városban már nem annyira látszik az, hogy ki milyen autóval gurul be az elektromos kapuján, vagy ki hova megy be.
És ott már úgy nem annyira feltűnő az, de mégis ott van a gazdagság és a szegénység. Nem ismeretlen nekünk ez most sem. A szegénynek nem volt egy kis báránykája, és mit mondta? Nátán. Hogy hát a Koránban született az a kis bárányka. Azért volt az érdekes, mert hát a 20. volt a többi között. Mert az egy fekete volt, a többi meg fehér. Nem, Nátán azt mondja, hogy még ezt az egyet is pénzen vette. Mert neki még annyi se volt, hogy lett volna szaporodás. Egy volt, azt is pénzen vette. A falatjából levett, poharából ivott, és az ölében feküdt, mintha csak leánya lett volna. Egyszer egy utas érkezett a gazdag emberhez, de sajnálta maga juhai és marhái közül hozatni, juhai és marhái közül. Neki nem csak egy báránykája volt. És milyen kedves lehetett az az utazó, aki nem érdemel meg annyit, hogy kinyissam a spájzot és megvendégeljem, hanem megyek és szerzek neki valamit, neki jó lesz az is. Elvette a szegény ember bárányát, és azt készítette el annak, aki hozzáérkezett. Nem csak ennek a füzetnek a hatására, de időnként elgondolkodtam azon, hogy mivel nincs más lehetőségünk sok tekintetben, ezért megdöbbentő az, hogy ivóvízzel oltunk tüzet. Ivóvízzel mosunk autót. És másoknak meg még víz sem nagyon van a közelükbe, vagy mennek érte kilométereket. Elveszi a bárányt, és a bárány, ezt is nemrégiben tudtam meg, 1 éves koráig bárány. Áldozattá válik ez a bárány. Szerint ő nem tud beleszólni, hogy ő maradni akar. És megvendégelik a vándort. Dávid haragra gyulladt az ember ellen, sőt nagy haragra, és azt mondja, hogy ez élő Uram, mondom, hogy halál fia ez az ember, aki ezt tette. A bárányért 4-szer annyit kell adnia, mivel könyörtelen volt. Mondhatnám, hogy mivel irgalmatlan volt. Dávid helyes ítéletet hozott? Törvény szerint igen. Talán első felindulásában egy kicsit túl is lőtt a célon, mert azt mondja, hogy halálfia az az ember. És Dávidnak ez a helyzet elég volt arra, hogy amikor majd évek múlva jön hozzá egy asszony, és elmond neki egy történetet, akkor Dávid meghallgatja ezt az asszonyt, és csak annyit kérdez, hogy kérdeznék tőled valamit, és mondja az asszony, hogy mondd, Uram király, nem jó átkeze van ebben a dologban, amit te elmondtál? És akkor mondja az asszony, hogy Uram királyt nem lehet becsapni. De igen, Joán küldött hozzá, hogy kivégítse Absalomnal. Ez a 14. fejezet 19. versében található, ha majd meg akarjátok keresni. És Dávid elmondja az ítéletet, és Nátán csak annyit mond, hogy te vagy az az ember. Szeretném megkérdezni, hogyha most odaállnék eléd, és azt mondanám neked, hogy te vagy az az ember, vagy te vagy az az ember, vagy te vagy az az ember, akkor mit válaszolnál? De te vagy az az ember, akit Isten elküldhet másokhoz? És akit meginthet általad? Te vagy az az ember? Vagy te vagy az az ember, akit mindenki megdicsér, és
Egyedül Isten az, aki átlát a szikán. Te vagy ez az ember, aki a magad szemében perfekt és kiváló vagy, és az Isten kegyelmére szükséged van? Te vagy az az ember, aki talán magadat vádolod mindenért? Talán annyira rád nehezedik a világ terhe, és sok minden, amit látsz a televízióban, híradásokban, újságokban, és ezek annyira lenyomnak téged, mert szeretnél segíteni, de nem tudsz. Lehet, hogy te vagy az az ember, aki még magadnak sem bocsátasz meg. És magadra veszed azt is, amit nem kellene. Vagy talán te vagy az az ember, aki bűnt követtél el, ugyanúgy, mint másod kint, vagy itt be, csak éppen nem kaptak rajta. Te vagy az az ember, akinek van elrendezni valója? Akár az emberekkel, vagy akár a hatóságokkal is? Adóhivatal, vámhivatal. Senki sem szeret adót fizetni meg vámot. Nem is azt mondja az ige, hogy szeressünk. Azt mondja, hogy fizessünk. Ezt mondja az Úr Izrael Istene. Nem ezt mondja Nátán. Értitek? Amikor ti megintetek valakit, adja az Úr, hogy ti úgy tudjatok elmenni, hogy na, nem azt, hogy én most jól megmondom, aki esetleg délelőtt hallgatta az igét a Turkevei Református templomból, ott elmondta a lelkész, hogy nem az a feladatunk, hogy korbácsot fonjunk és menjünk, hogy mert nem járnak az emberek templomba, te se jársz, te is elkéstél, és lehet sorolni tovább. Nem ez a feladatunk, és még lehet, hogy az Úr Jézus is megtanítanánk arra, hogy hogyan kell bölcsebben kitisztítani a templomot. Meglepő volt és megdöbbentő volt hallgatni innen a szomszédból. Azt mondja az Úr Izrael Istene. És azt mondja az Úr Izrael Istene, általad testvérem, a másik embernek. És azt mondja az Úr Izrael Istene, az ige hirdetőn keresztül. És az legyen a Huli Sanyi, a Pap János, vagy a Leke Laci, vagy te. Azt mondja az Úr Izrael Istene. És amikor az Isten megszólal, arra az az illető sem tud semmit mondani, akinek te mondod. Meg lehet, hogy te sem tudtál róla, csak az Úr küldött. Azt mondja az Úr Izrael Istene, hogy én kentelek fel téged Izrael királyába. Én mentettelek meg Saul kezéből. Neked adtam uradnak a házát. A területbe adtam urad feleségeit. Választhattál, mind a tiéd volt. Neked adtam Izrael és Júda házát is. Még onnan is választhattál. Senki nem szólt volna, hogyha megjelensz a házába, és azt mondod, hogy nekem úgy tetszik a lányod. Mert tudják, hogy a király nem csak a fiúkat viszi katonának, hanem a lányokat is viszi a hárembe. Csak hát nem így mondjuk, hanem úgy mondjuk ott Izraelbe, hogy a királyi palotába, vagy az asszonyok palotájába. De hát ugyanarról van szó. Senki nem, sőt örültek volna, hát a király lett a verem. És ha ezt keveselted volna még, sok mindent adtam volna neked. Miért vetetted meg az Úr szavát? Miért tettél olyat, ami nem tetszik neki? Amikor Dávid ezt megteszi, akkor szerintem abszolút nem az Isten szavára gondolt, hanem a saját indulataira gondolt, meg Becsembére gondolt. És egy kicsit talán úgy tűnik, hogy ha az Isten az utóbbi időben nem szólalt meg,
akkor mi már, vagy minden a megszokott rendben megy, akkor mi már felette vagyunk, akkor a király már felette van az Isten törvényeinek is. Azok le vannak írva, én meg élek. De figyelembe veszem el, hogy Isten is él. És attól még, hogy nem látom, attól még, hogy Dávid nem látja, attól tudom még, Isten nagyon jól tudott Dávid dolgairól. És azt mondja, hogy te nem fogsz, és nem emelkedhetsz felül az én törvényeimen. A hettita óriást, és hogyha elolvassátok majd a 23. fejezet, 24. és 39. versét, akkor itt egy megdöbbentő dolgot találtok. Utána néztem, hogy mit is jelent az, hogy a hettita óriás. A hettita óriás, ez azt jelentette abban az időben, hogy Józsué idejében Isten otthagyott bizonyos népeket Izraelnek, hogy ne bízzák el magukat. Hogy vegyék észre azt, hogy igenis, vannak olyan dolgok, amiket ők nem követhetnek el, olyan bálványimádás, olyan istenek tisztelet, amit az ott lévő, ott maradó népek megtartottak. És az egyik ilyen népcsoport volt a hettiták is. És hogyha a 23. fejezet 24. és a 39. versét elolvassátok, akkor megtudhatjátok belőle, hogy ez a hettita óriás, ez a hadsereg ranglétráján nagyon magasra került. Volt egy olyan csoportja, ha úgy mondanám, hogy elit kommandója Dávidnak, 37 emberből állt, akik bárhol, bármikor bevethetőek voltak. Én azt gondolom, hogy Dávid személyes, hiszen ő maga is azért katonaember volt, katonaember is volt, személy szerint ismerte a beosztottjait. És ismerte ezt a 37 ember, vagy másréken 30 ember. És ennek egyike, ez a nem is zsidó, hanem hettita óriás. Az egyik legkiválóbb katona. A több százezer emberből, vagy több tízezer emberből bent van a 30-ban. Azért ez nem semmi ám. És hettita óriásnak egyetlen egy emberileg nézve látszólagos bűne van. Mi? Tessék? Nem. Felesége. Hogy nagyon csinos a felesége. És nagyon jó oldal. Azt írja az Isten igéje, hogy amikor Dávid körülnézett, az asszony igen szép termetű volt. A hettita óriásnak ez volt az egyetlen bűne. Emberileg nézve, még egyszer mondom, Isten másképp is látta, de emberileg nézve a hettita óriásnak ez volt az egyetlen bűne, hogy szép a felesége. Csinos, jó alakú. Szeretném megkérdezni, hogy te miként érsz az Istentől kapott tulajdonságaiddal? Az, hogyha te egy jóvágású, értelmes fiatalember vagy, hűséges vagy, bölcs vagy csinos nő vagy, aki megállod a magad helyén, azzal te hogy élsz? Nemrégiben úgy örültem, amikor egy gyülekezetbe bekerült fiatal hölgy, nem ebben a gyülekezetben, másik gyülekezetben, föltette a kérdést a nőtestvéreknek, hogy testvérnők, hát most már én is ide járok, és körülnéztem otthon a szekrényeimet. Mi elmehetünk a strandra, és ott kell nekünk megjelenni. És olyan jó volt, hogy egy friss gyülekezetbe került hölgynek, nem mindegy, hogy jelenik meg akárhol. Mert valami a férjére tartozik, és valami, ami máshova is tartozik. Esetleg. És nagyon jól tudjuk, hogy a világunk az leöltöztet. Látjuk a nagy plakátokon, meg a többin. Te vagy az az ember, akit le lehet öltöztetni világi módra, vagy azt mondod, hogy ez a férjemé, a házasságunké, az intim szféráé, többi ez meg senkinek sem köze. Ugyanolyan vagyok a
munkatársaimhoz, kollégáimhoz, mint a feleségemhez? Vagy adott határokon már nem lépek túl, és azt mondom, hogy ez már nem tartozik másra. Ez a viszonyulás, ez a szeretet, vagy ez a tisztelet. Ez csak a feleségemet illeti meg. Te vagy ez az ember? Azt mondja, hogy a hetita óriást, aki még haza sem ment, amikor Dávid hazahivatja, pedig rohanhatott volna haza, azt mondja, hogy hát az úr ládája ott van kint a harctéren, ott vannak a parancsnokok, én meg menjek haza? Hát most háború van, Dávid, hát most ne jár már, hogy én hazamenjek, hát háború van. És Dávid eljött odáig, hogy megpróbálja leítatni. Aztán, amikor ez se sikerül, akkor ad egy levelet neki, és elviszi Úriást. És ő nem tudott róla, hogy abban az volt, hogy te vagy az az ember, akit előre kell állítani, és vissza kell húzatni, hogy kivégezni. És erre mondja Nátán azt, hogy te vagy az, aki megöletted, igaz, hogy nem te szúrtad bele egy kést, hanem az ellenféllel vágattad le. Nem elítélted valamilyen bűncselekményért, és jogos lett volna akkor a kivégzése, hanem levágattad. Miért? Hogy a feleségét feleségül vehess, vagy legalább a látszatot megőrizd, hogy a áremedet bővítesd. És belegondoltatok abba, testvérek, hogy mi lett volna ennek a következménye? Meddig bővül a hárem? Mindig lesznek kívánatos, szép fiatal hölgyek. És lehet mást is látni. És akkor nem Beccsábé, hanem jön a következő, a Julika, meg a Katika, meg a Gabriella. És lehet bővíteni. Salomon ki is bővítette, hogy 900 tagú volt az ördögnek. Királynőkkel mindennel együtt. Ezért nem távozik el a fegyver sohasem a te házadtól, mivel megvetettél engem, mondja az Isten neki. Engem vetettél meg. Az én törvényeimet vetetted meg, de közben engem vetettél meg. Ugye ismerős az, amikor az Úr Jézus megjelenik Pálnak, és azt mondja neki, hogy figyelj Pál, miért üldözöl engem? Dehogy üldözte Pál Jézust, sőt, ha felismerte volna, dehogy. Ő csak a tanítványait üldözte. És utána elmondja azt is neki, meg leírja a levelében is, hogy én utolsó vagyok az apostolok között, sőt, apostolnak sem mondhatnám magamat, ha csak nem az Úr hívott volna el, mert én üldöztem az ő egyházát. Megvetettél engem. Ezt mondja az Úr, saját házadból fogok hajthozni rád, feleségeidet szemedlátára veszem el, másnak adom, aki már nem titokban fog velük hálni, hanem fényes nappal elviszi őket. Mert te titokban cselekedtél, de én Izrael egész háza előtt a napvilágnál cselekszem ezt. Hú de égő! Hogyan lehetne mondani, Dávid? Hú de égő! És elkövetkezik Absalom idejében. Mert Isten előtt nincs titok. És olyan jó az, amikor otthon sincs titok. Ha már nekem titkolnom kell a karácsonyi meglepetésen kívül valamit a feleségem előtt, akkor már baj van. Ha nem vagyunk őszinték, és nem tudunk őszinték lenni egymással, akkor már baj van. Amikor már titok van közöttünk. Nem arról a titokról beszélek, ami megvan a házasságban, és amely semmi köze másnak. Én majd napvilágként, napvilágon cselekszem, és ez megelőzhető lett volna. Nem kell, hogy égjél el testvérem, hogy azt mondják, hogy ja, te vagy az az ember. Akkor ezt mondta Dávid Nátánnak, vétkeztem az Úr ellen, Nátán így felelt Dávidnak, az Úr is elengedte vétkedet, és nem halsz meg. Mivel azonban ezzel a tettel okot adtál az Úr ellenségeinek a gyalázkodásra, ezért meg kell halnia a fiadnak, aki született neked. Azt mondja Isten, hogy te engem vetettél meg, az én törvényeimet vetetted meg. Az,
Értsétek jól? Az a lelki szférára tartozik. Értitek? De ezzel ellenséget adtál az Úr, vagy okot adtál az Úr ellenségeinek, hogy gyalázkodjanak. Ó, hát ez se különb! Hát miket meg nem csinál? Nem csak, hogy elviszi, hanem még meg is öleti a kedves férjet. Na, ez aztán az Isten hívő ember. Ugye lehet mondani, és azt mondja Isten, hogy mivel okot adtál rá, ezért sajnos egy átadó ember fog meghalni. És a gyermek. Viseli Dávid a vétket, és viseli Becsabé is. Becsabé sem járt túl jól ezzel az egésztel, ugye? Miért? Mert egyike lett a 3 tagjainak, és nem ő volt az egyetlen, mint óriásnak. Mert óriás számára az egyetlen volt. Vétkeztem az Úr ellen, Nátán így felelt Dávidnak, az Úr is elengedte a vétkedet, nem halsz meg. Ez a kicsiny gyermek, aki meghal, ez hordozza a szülei vétkét. Miattuk kell meghalni? Becsabé és Dávid vétke miatt. És csak pár napos még ez a gyermek, szinte nem is él. És én tettem be ide egy szót, hogy még ebbe is az Isten szomorú kegyelme mutatkozik meg. Hogy egy gyermek meghal, aki még nem is élt, nem is tudja, milyen ez a föld, és életben marad az édesanyja, és életben marad az édesapa. Dávid nem hal meg gyilkosságért, pedig ugye, aki embervérét ontja, ember ontja meg a vérét is. Dávid nem hal meg paráznasságért, pedig mindegyiket halálos ítélet járt annak idején. És nem hal meg Becsabé sem a házasságtörésért. Ezután hazament Nátán. És fontos az, amikor te is, testvérem, hazamész és megintetted a testvéredet, akkor fontos, hogy te azt rakd le. Azt a terhet te ne vidd tovább. És ha az Isten, akit helyreállít, azt te nem alasztald el. És te lehet, hogy ott maradsz és sírsz. És azt gondolom, hogy Nátán nagyon szomorú volt ott bent. Mennyi minden kavarogatott a lelkében. Szeretném megkérdezni újból, hogyha te vagy az az ember, akkor megengeded-e azt, hogy szembesítsenek? És hogy Isten rámutasson arra, hogy te miben és hogyan állsz előtte. Mi van a te szitád alján? Vagy mindent meg tudsz te is indokolni? Megvan az oka, hogy mi miért teszünk, mit miért nem teszünk, mit miért mulasztottunk, mindent meg lehet indokolni. De mikor ez Isten szól, akkor nem. Arra nincs indok. Vagy talán te vagy az az ember, aki azt mondja, hogy hát úgyis megbocsánat. Ne legyünk könnyelműek a kegyelemmel. A kegyelem nagyon sokba kerül. Ingyen van, de nagyon sokba kerül. Ott van a kereszt. Emlékeztek? Valaki beszéltünk arról, hogy azért volt a kereszt, hogy még az embernek 2 talpalatnyi föld sem jusson ezen a világon. Rómaiak ezért beszéltek valakit keresztre. Ami megváltókat. És megdöbbentő volt nekem is már ilyet hallani, mikor valaki azt mondta egy házasságtörés után, hogy én az Istennel elrendeztem. És a feleségemmel? És a gyermekekkel? És odaállt a gyermekei elé? És mondja, hogy de gyerekek, miattam kell hordanotok most ennek a következményét? Hogy ilyen lett a családunk. Hát az Isten elrendezte. És az ember? A munkatársakkal, a gyermekeinkkel elrendeztük? Lerendeztük? Vagy ők is azt mondják, hogy te vagy az az ember, ki mindenkivel rendezel minden csak
fáj-e a bűn, és meg tudjuk-e vallani, és megvalljuk-e, és a megfelelő helyen valljuk-e meg az Istennek, és utána emberekkel is elrendezzük. Elfogadjuk-e azt, hogy Jézus Krisztus magára vette a bűneinket, és hordozta a mi bűneinket. És megköszönöd-e neki, hogy ő megbocsát. És amikor ő megbocsát, akkor te megbocsátasz-e magadnak is. És azt mondod, hogy ezt tettem, csodás kegyelem, hogy már nem kell vinnem, letehettem, megtisztított az Isten, és újat kezdhetek, és arra már nem emlékezem, és ő sem emlékezik rá. Csak esetleg vigyázzak legközelebb magamra, hogy már ne kerüljek vissza ugyanabba. Vagy ne olyan gyorsan kerüljek vissza ugyanabba a bűnbe. Ne dérdelgessük a bűnt, hogy hát én is ilyen voltam. Nem kell ezt emlegetni. Tudja mindenki volt, hát az Úr tudja, hogy te is velem voltál. És tudjátok még a kegyelem, hogy te és én, akire azt mondják, hogy te vagy az az ember, és azt mondjuk, hogy igen, én vagyok az az ember. Tovább mehetsz, és azt mondhatod, hogy van számodra is szabadulás. És elmondhatod a szomszédodnak, vagy aki megkeseredett, hogy van számodra is szabadulás. Katolikus rádióban, délutáni fél órában tartanak olyan lelki gyakorlatos hetet, nem kell nekünk mindenben egyetérteni, csak érdekes, hogy erre is gondolnak. Azoknak az asszonyoknak, azoknak a házaspároknak, és már azoknak az egészségügyi dolgozóknak is, akik abortuszt hajtottak meg. És mondták, hogy megdöbbentő az, amikor 70-valahány évesen egy nő akkor szabadul fel ez alól a teher alól. És nem érti, hogy eddig miért nem ment az élete, és miért nem volt békessége. Isten nem örül az abortusznak, de amikor megtörtént akkor, és az illető rájön, megvallja Isten előtt, akkor az Isten ebből is fel tudja oldozni. És nem örül azoknak, akik elvégezték, de őket is fel tudja oldozni. És ebben van nekünk nagy szerepünk, hogy vihetjük ezt a jó hírt, ezt a kegyelmet, hogy van szabadulás, van feloldozás. Van erő, csodás erő van a bárány vérében. Nincs tehát most már semmiféle károsztató ítélet azok ellen, akik a Krisztus Jézusban vannak. Mivel az élet lelkének törvénye megszabadított téged Krisztus Jézusban a bűn és a halál törvényétől, amire ugyanis képtelen volt a törvény, mert erőtlen volt a test miatt, és vádol téged is a törvény, és vádol a lelkiismereted is, és vádol a szíved, mert te vagy az az ember, azt tette meg az Isten, amikor a bűn miatt tulajdonfiát küldte el a bűnös testhez hasonló formában, és kárhozatra ítélte el bűnt az ő testében, hogy a törvény követelése teljesüljön bennünk, akik nem test szerint járunk, hanem lélek szerint. Az Úristen segítsen benneteket is, meg engem is lélek szerint járni. És amikor most felálltok majd egy pár perc múlva, vagy egy pár másodperc múlva, hogy kifejezzétek a közösségeteket az Úrral, és kifejezzétek a közösséget a másik testvérrel is, hogy őt is megtisztította a vér és a kegyelem, és én erre emlékszem. Én nem vagyok külön nálad, és te sem vagy külön nálad. Megszabadultál. Ez a jó hír. És ezért adjunk hálát most. Akkor is, hogyha most azt mondod, hogy én vagyok az az ember. Két testvért szeretnék kérni, hogy amit megértett az ígéből, azt mondja el most imádságban, mielőtt az úrvacsora jóléket. Két testvért kérni.